A közoktatás az egyik legfontosabb fórum, amely az antiszemitizmus ellen küzd. Nagyon sok nyilatkozat szól erről, de kevés a konkrét fellépés. A Tettésvédelem Alapítvány számára és a Action and Protection League számára is nagyon fontos az, hogy az oktatás területén akciókkal, cselekvő programokkal lépjünk fel, amelyeknek mérhető hatásai vannak. Itt két projektet mutattunk be, az egyik az, hogy kell ellenőrizni a tankönyveket, és a másik projekt, amikor már 3 cikluson keresztül is a magyar új kiadású tankönyvek tartalmát, zsidó vonatkozású tartalmát a zsidó közösség szakemberei átvizsgálták. Majd egy évet dolgoztunk azon, hogy ez a kiállítás létrejöhessen itt az Európai Parlamentben. Amikor ezt eltervezzük, akkor is ez egy nagyon aktuális kérdés volt, hogyan lehet tematikusan, gyerekkortól kezdve foglalkozni az antiszemitizmus kérdése. Maradjon az asztalon, maradjon a napirenden ez a kérdés, hogy október 7-e és az ezzel kapcsolatban ehhez hasonló események ne történhessenek meg még egyszer. 2023. október 7-én a Hamász megtámadta Izraelt, és nagyon brutális akciókat hajtott végre izraeli civilek ellen. Egész Európa megrendült ezek miatt, az akciók miatt, de azt gondolom, hogy ami ezután következett Európában, értem itt a számos Hamász párti tüntetést Nyugat-Európa nagyvárosaiban, az pedig alapjaiban rendíti meg az Európai Uniót és az Európai Unió értékrendszerét. Ez a mai esemény, a reggeli konferencia, a palesztin tankönyvekben megjelenő Izrael gyűlölet és zsidó gyűlölet kapcsán, illetve az az eredmény, amikor az elmúlt 11 évben a magyarországi tankönyvekből azokat a félreérthető interpretációkat, amik a zsidó közösségről, a zsidóságról, a többségi társadalom és a zsidó közösség együttéréséről, a holokauszt emlékezetről szó, vagy akár említhetném modern Izrael állam történeti leírásait, ezeket átnéztük, a szerzőkkel, a kiadókkal közösen olyan normaszövegeket tudtunk létrehozni, és olyan normaszövegekben megállapodni, amelyek találkoznak a zsidó közösség véleményével, elvárásaival, és Magyarország közel 1 millió alapfokú oktatási intézményében tanuló diák ezekkel a szövegekkel és ezekkel a tananyagokkal találkozik. Ami most egy különös aktualitást kap, az ugye október 7-e. Ezt senki nem gondolta, amikor elterveztük ezt a kiállítást, és azt meg aztán végképp senki nem gondolta, ami az elmúlt hetekben Nyugat-Európában történik. De gondoljuk azt, hogy azok a tüntetők, akik ma a Hamászt éltetik, az Európa biztonságát nem nagyon komolyan veszélyeztetik, és minden európai polgár biztonságát veszélyeztetik. Ebben a helyzetben különösen fontos az oktatáson keresztül azon eredményeket megmutatni, ami hozzájárulhat, hogy soha, semmikor, sehol a világon még töredékében ahhoz hasonlítható támadás, atrocitás ne érjen egyetlen egy zsidó származású embert, mint sem amit Izraelben kellett a zsidóknak elszenvedni, úgyhogy abban a legkülönbözőbb állásponton lévő zsidó-magyarok, magyar zsidók egyetértenek, hogy valóban Magyarország az egyik, hanem a legnagyobb biztonságot tudja nyújtani zsidó származású embereknek ma Európában. Azt gondolom, hogy a mai nap konferenciáján is, illetve a mostani kiállításon is többször elhangzott, hogy mik azok a konkrét lépések is, amit a magyar kormány az elmúlt időszakban tett a zsidó közösségért. Zéró tolerancia politikát folytatunk, a zsidó kulturális intézményeket támogatjuk, a zsidó kulturális élet részben ennek köszönhetően is felpezsdült Magyarországon, ugyanakkor például az oktatásban is számos olyan lépést tettünk, ami a zsidó közösségnek a magyar történelemben játszott szerepét kiemeli.
Ez egy egyedülálló projekt Európában, sehol máshol, más európai tagállamban nem voltak olyan bátrak a kormányok, hogy a zsidó közösség szakemberevel együtt ezeket a tankönyv anyagokat átnézzék és véleményezhessék a szakértők. Mi azért jöttünk ide Brüsszelbe és Strasbourgba is, az Európai Parlamentbe, hogy bemutassuk ezt a jó gyakorlatot, és arra bátorítsunk minden tagállamot, hogy annak érdekében, hogy csökkenni tudják a társadalomban megjelenő zsidósággal szembeni előítéletességet, az első út az alapfokú oktatási intézményeken keresztül megy. Mit tanulnak a diákok a zsidóságról, ez nagy mértékben formálja a későbbi véleményüket, álláspontjukat. Ez egy olyan siker, amit meg kell mutatni Európának. Európa részben arra épül, hogy nem kell külön-külön mindenkinek a maga kis spanyol viaszát feltalálni, ha az egyik országban van egy jó gyakorlat, egy best practice, akkor az gond nélkül lehet átvenni, alkalmazni a további 26, 25 vagy 24 országban.